Azt szeretem ebben a munkában, hogy hasznosnak tudom érezni magam, mert azt látom, hogy az emberek alapvetően csoportban dolgoznak, csoportban működnek, ugye családban is csoportban élnek, másrészt egy folyamatosan változó környezetben, folyamatosan változó világban, ugye ahhoz, hogy fönn tudjak maradni, érvényesülni tudjak, folyamatosan fejlődnöm kell. Harmadrészt pedig azt látom, hogy leginkább én vagyok felelős a saját magam sorsáért és a saját magam életéért, és akkor, amikor egy tréningprogramban megpróbálom az embereket ebbe az irányba terelni, általában az a tapasztalatom, hogy ezzel ténylegesen segítséget tudok nekik nyújtani, és meg tudom azt könnyíteni nekik, hogy a csoportban jobban érvényesüljenek, az életben jobban érvényesüljenek, könnyebben tudják a munkájukat végezni, és ezen keresztül boldogabb, kiegyensúlyozottabb emberek legyenek.